Tetszel neki, Roli? Meg a gépen is, ez az. Na mit mutat a Roli? Szereted a Rolit? Nagyon szereti a Rolit. Adjál puszit. Igen, megpasszítom. Hát másnak nem is adsz puszit, fiam. Rolinak meg igen. Szép a haja a Rolinak? Orra is van, van. Nagyon tetszel neki. Is van. Meg igen, mindenem van a Rolinak. Ez külön. Anyu, ne csörögjél már! Anyu, ne csörögj, mert rád figyel. Úgy. JJ? Lemény? Nem menj. Jaj, ne húzd a haját, Maxim, nem szabad. Ciróka, Maróka. Ciróka. Ő szeret így. Finoman. Miért van? Hol az orra a Rolinak? Hol van az óra?